Sziasztok, köszöntök mindenkit! Mai videóban egy különlegességet hoztam. Korábban elkezdtünk foglalkozni a prémium kisautós kategóriával. Korábban bemutattam a Tomicától egy modellt, illetve a Hatfields Premiumtól, illetve Hatfields Premiumnak is egy modelljét. Most számomra egy teljesen új gyártó, az a BM Creations Junior gyártótól hoztam a Suzuki Swift GTI-t. Nagyon érdekes, különleges modell, egy bakancslistás modell. Korábban is láttam már ezt egy pár évvel ezelőtt, és nagyon-nagyon szerettem volna beszerezni, úgyhogy most sikerült hozzájutnom. Úgyhogy ezt fogom most nektek bemutatni, úgyhogy tartsatok velem, hogyha érdekel titeket ez a kis autó, és akkor már is mutatom nektek. Na hát, hogy közelebbről megmutassam, hogy miről van szó. De a Facebook csoportban már mutattam róla pár képet. Így néz ki a maga a doboza. Hát ugye maga ez a 2-es Suzuki Swift. Szerintem magát a típust nem kell bemutatnom senkinek. Szerintem ismeri mindenki, ugye rendkívül népszerű volt, illetve hát mai napig is rengeteget látni szaladgálni az utakon. Hát pont ebből a GTI-ből nem nagyon, ez borzasztó ritka valóságban is. Hát például kíváncsiságból fölmentem a használtautó.hu-ra, megnéztem, rákerestem, egyetlen egy darab bot találtam az országban eladót, az is 1,5 millió forint. Ugye ennek a különlegessége, hogy cserélni lehet a kerekeit, cserélhető kerekes. Mindjárt meg is fogom mutatni. Ugye nekem azért tartom nagyra ezt az autót, hogy ma mondhatom így, mert ugye én 20 évvel ezelőtt egy ilyen típuson tanultam vezetni, illetve ilyen volt az első autóm is, ilyen 2-es Swift. Hát persze nem a GTI verzió, de mindenképpen közel áll hozzám, úgyhogy ezért is szerettem volna mindenféleképpen beszerezni. Ez egy fehér, de láttam, van belőle ilyen zöld, ilyen olajzöld, vagy nem tudom, ilyen zöldnek nevezzem. Lehet, hogy majd abból is szerzek be, hogyha később lesz rá lehetőségem, de egyelőre ez a fehér most jobban tetszett. Egyébként ez a BM Creations, itt is van egyébként, ez egy hongkongi gyártó. Nem tudtam, hogy mit várjak tőle tényleg, mert nem ismertem, de kellemes meglepetés, nagyon kellemesen csalódtam benne. Egy gyönyörű darab. Ugye látszik a 14 pluszos, ugye 14 év felettieknek, tehát ez egy gyűjtői modell. Na nézzük is meg. Ugye kibontom, vagy hát ugye itt az oldalán. De fóliát rajta hagytam, csak itt az oldaláról szedtem le a fóliát. Ugye a többi részét azért csak védi a fólia. Ezt nem szeretném így doboz nélkül tárolni. Azért. Egyébként az ára az ilyen 6000 forint körül van, tehát nem is olyan vészes az ára, hogy a prémium kategóriát nézzük. Na. Mindjárt kiveszem. Kicsit szoros. Dobozt félretesszük, és akkor már látjuk is, hogy így néz ki. 1.64-es, ugye, ahogy talán azt nem említettem, de egyébként egy 1.64-es die-cast miniatűrkár. 5,5 centi hosszú. Na. Hát így néz ki. Próbálom úgy, hogy ráfókuszáljon a kamera. Érdekessége egyébként, hogy jobb kormányos, nem bal kormányos. Hát valószínűleg ez egy belpiacos
lehet, japán belpiacos, így látszik talán jobban. Másik különlegessége, amin én meglepődtem, hogy kormányozhatóak a kerekek, tehát az első kerék. Bár ez attól függ, hogy mennyire egy csavar rögzíti, úgyhogy ha nagyon meg van húzva a csavar, akkor lehet fixálni is, de ez így nagyon jó. Szépek a részletek. Oldalt ott van a Twincam 16, Valve 16 szelepes felirat. Mutatom az elejét, gyönyörű, szerintem minden részlet megvan. Hűtőmaszk nagyon szép, Swift feliratú rendszámot, az embléma is a motorráztetőnál. Most nem tudom, hogy leveszem a vakut, talán nem veri vissza a fényt annyira. Gyönyörű, ott le lehet látni az emblémát, nagyon szép. És akkor talán így most jobban látszik a felirat az oldalán is. Na hát itt ez is csak piszok, itt a fényezésbe. Ez a fehér felni is nagyon szép. Gumikerekes egyébként. Na itt a hátulja is, ami gyönyörű a hátsó lámpa. Ami műanyag egyébként, nagyon szépen ki van alakítva, az emblémák is. Ott a Suzuki Swift felirat, gyönyörű. És még a hátsó ablaknak a fűtőszálai is megvannak. Elképesztően szépen ki van alakítva. Nagyon tetszenek egyébként ezek az élek, ezek az ajtókeret, vagy hát az ajtónak az éle, illetve a üzemanyag betöltő nyílásnak is nagyon szépen ki van hangsúlyozva. A tükörnek a belső fele is meg van festve. Beltere különösebben nincs kidolgozva, szépen ki van alakítva egyébként az ülés, kormány, műszerfal, de majd meg fogom mutatni így a szétszerelem akkor is. Talán jól látom, akkor az első szélvédő keret az nincs megfestve, vagy ha meg is van, akkor nagyon vékonyan, de egyébként teljesen rendben van. Úgyhogy ilyen az alja, kipufogó teljesen végig meg van festve. Látszik, hogy szépen mozog a kerék. Úgyhogy ez egy nagyon jó részlet. Úgyhogy összességében egy gyönyörű, szép modell. Érdemes, én tudom ajánlani mindenkinek, aki gyűjti az 1.64-es kategóriát, illetve a prémium kategóriában gondolkozik. Én mindenkinek tudom ajánlani. Mutatom a kereket, a másik félnit. Na, nagyon-nagyon szép, nagyon tetszik. Ugye csináltam róla képet a Facebook csoportra, elképesztően szép, úgyhogy ezt most föl fogom rakni, megmutatom, hogy működik, vagy hogy lehet felszerelni, és akkor szerintem én ezt is hagyom alatta, mert ez nagyon jól áll rajta, de majd mindjárt látni fogjátok. Na, akkor elkezdjük szétszedni. Nagyon-nagyon picike, úgyhogy óvatosan kell bánnom vele. Egyetlen csavar rögzíti itt elől. Itt hátul meg van egy ilyen kis nút, ami rögzíti. Nem tudom, annyira nem húztam meg a csavar, de olyan, mint hogyha, mert egyszer szétszedtem, de lehet, hogy kicsit sikerült megszakítanom a menetet, nem tudom. Na és akkor ennyi.
Csavar kint van, itt hátuljából kihúzom. Ugye így látszik, hogy 2-2 csavar rögzíti elől-hátul. Ezeket a csavarokat ugye ki kell csavarni, és akkor úgy cserélni a kereket. Megmutatom a belteret is, ha már így szét lehet szedni. Ugye a műszerfal az rögzítve van. És akkor itt a beltér. Na. Hogy lássa jobban. Na így. Az ülések, nagyon szépek az ülések. Most látom így a fényben, hogy meg is van festve nagyon szépen az ülés, nézzétek meg. Gyönyörű. Az ajtókárpit is megvan. Váltókar, itt a közép konzol nagyjából, illetve itt ez a tárolórekesz, ami a valóságban is ott van. Teljesen rendben van, ez egy gyönyörű beltér. Nagyon szép, szépen meg van festve. Vagy felmatricázva, lehet, hogy csak matrica, mert nagyon csillog. Hát szerintem matrica, nem festés, de gyönyörű minden esetre. Na, nézzük akkor meg, hogy hogyan működik. Ugye ezt kicsavarom, kezdjük a hátuljával. Hát most egy kis szerelés is lesz van ebbe a videóba. Úgyis régen volt már szerelős videó. Na, pláne ilyen kicsike egy 64-es méret. Ja igen, ez a kis rögzítő elem. Ugye itt van az egyiknek, itt van egy ilyen kis szélén egy ilyen kis domborulat, a másik az sima. Másikon nincs ilyen domborulat, és akkor ezt amint rajta van ezen az oldalán ez a kis domborulat, ezt rakom így. A másikat meg rá. Ha meg tudom fogni. Így, akkor ellenőrizzük, hogy jól áll, remélhetőleg nem egyformán. Visszatesszük ezt a kis fület, ezt a kis fülecskét. Vagy alátét, mondjuk alátétnek. És akkor visszacsavarozzuk. Ha sikerül megfognom a másikat, akkor azt is betekerem. Kicsit még húzok rajta, ezt a hátsót meg lehet húzni bátrabban. Így, szerintem ennyi elég. Na és akkor ennyi a szerelés. Megmutatom az elejét is, itt is ugyanúgy. Egy kicsit szorosabban van rajta. Jöhet a gyönyörű szép aranykerék, aranyfelni. Na, ez most hamar ráment.
Talán egyformán áll itt is. Legalábbis remélem. Olyan pici ez az alátét, hogy alig lehet megfogni. Na, be is tekertem a két csavart. Egyelőre csak így lazán. És lehet látni, hogy így is nagyon nehezen. Még egy picikét kell visszaengedni belőle. De attól függ, hogyha jobban meghúzzuk, akkor már is fixálva van, és akkor nem lehet mozgatni. Szerintem ez így elég. Ezt így is hagyom. És akkor elkezdjük összerakni. A gumi az csúszkál rajta. Ha össze van rakva, és akkor be van állítva, akkor szerintem rendben lesz. Na ezt nézzétek meg. Gyönyörű. Elképesztően szép szerintem. És hihetetlen, elképesztő egyébként, hogy egy ilyen kis picike 5,5 centis modellben mit ki lehet hozni. És hihetetlen jól áll alatt ez a kerék, nagyon szép. Gyönyörűen meg van csinálva, nézzétek meg. Gyönyörű. Nem tudok más mondani, nincsenek szavak. Hihetetlen szép. Működik a kormányzás is. És tényleg az, hogy minden apró részlet megvan rajta, tehát semmi nincsen elspórolva, lespórolva. Ahogy láttátok, a beltér is gyönyörűen meg van csinálva. Eleje, hátulja, oldala, kerekek, az ablakok. Az, hogy még a fűtőszálak is meg vannak festve. Gyönyörűen megvannak a feliratok. Zajja is nagyon rendben van. Egyszerűen. Ja, gyerekek, most látom, hogy nem raktam be nem raktam be a belteret. Na, akkor szedhetem szét újból. Na, ezt még akkor betesszük. Na, már pótoltam is az elmaradást, hát azért volt olyan hiányérzetem. Na, hát ennyi akkor. Kicsit elhúzódott most az a videó. Nagyon szép. Még egyszer így körbe mutatom. És akkor el is köszönök tőletek. Remélem, hogy tetszett. Egyébként én ezt a huni.hu-n találtam. Ha valakit érdekel esetleg, ha kedvet kapott volna beszerezni, mindenképpen tudom ajánlani. Szerezzétek be. Egy elképesztően szép és különleges modell. Szerintem, aki ezt a méretarányt gyűjti, vagy aki a prémiumot gyűjti, érdemes szerintem mindenképpen betenni a gyűjteménybe. Ezt így hagyom, ezzel a félnivel. Itt van a gyári fehér is. Úgyhogy ezt így szépen visszateszem, és akkor már akkor elköszönök tőletek. Remélem, hogy tetszett a videó. Ha igen, akkor lájkoljátok. Szeretnétek még hasonló tartalmakat látni, iratkozzatok föl. Nézzetek rá a Facebook csoportra, és a linket majd beteszem a leírásba. És akkor ennyi. Akkor, ahogy szoktam mondani, találkozunk a legközelebbi videóban. Addig is nagyon szép napokat kívánok mindenkinek. Sziasztok!